helyestese teljesen felhőtlen szórakoztatással vagy szórakozással, éppen ezért én ezt egy másfél órára most megszakítanám. Ebben a másfél órában méltatnám a kronaki halasi kapcsolatok elvi és gyakorlati jelentőségét, rövid, hosszú távú hatását és a jövő generációk életére gyakorolt vélhető hatását. Azért csak másfél óra, mert az Albin is jelezte, hogy egy órás beszédre ő is készül, és akkor én eredetileg két órásra tervezett beszédemet lerövidítettem. Tekintettel a vendégekre. Szóval nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki elfogadta a meghívást, nagyon örülünk neki. Igazából azért jöttünk itt most össze, hogy ünnepeljünk egy több évtizedes kapcsolatot, ünnepeljünk egy olyan kapcsolatot, ami 20 éves múltra tekint vissza. Ez a 20 éves múltra visszatekintő kapcsolat, ez nem más, mint Kronak és Kiskohalas közötti kapcsolat, nem más, mint két iskola, a Kronaki Lorenz Kálm Schule és eredetileg a Kiskohalasi Kereskedelmi és Vendéglátóipari Szakmunkás Képző Iskola közötti kapcsolat, hisz ebből nőtt ki minden Schwab János barátunk aktív közreműködésével. Az, hogy milyen tartós dolgot hozott létre annak idején János, mutatja azt, hogy most itt ülünk, 21 évvel, 22 évvel talán az események után, és élő, működő és a mai napig a gyakorlatban megvalósuló kapcsolatok léteznek a két iskola, illetve a két város között. Hétfőn mi már nagyon sok szeretettel köszöntöttük német barátainkat, most újból megteszem. Nagyon sok szeretettel köszöntöm barátainkat Kronakból, köszöntöm a két pedagógus kollégát és az összes diák kollégát, aki folytatva immár harmadszor egy rendszeres diák kapcsolatban vesznek részt. Két héttel ezelőtt a mi diákjaink is szakoktatókkal együtt voltak Kronakban, és igazán sikeres baráti fogadtatásban és ott létre részesültek. Én annak a reményében köszöntöm német barátainkat, hogy remélem, hogy ez még az elkövetkezendő időszakban is több évtizedes jövő is vár erre a kapcsolatra. És én kívánom, hogy a mai este folyamán felhőtlenül, gondtalanul és igazán lazán ünnepeljük ezt a kapcsolatot. Ünnepeljük a két város és a két iskola közötti kapcsolatot, mélyítsük barátságunkat, és próbáljunk igazán az eddigi hagyományoknak és szellemnek megfelelően együtt lenni. Én nagyon sok szeretettel köszöntöm, vannak, mindenkit nem mutatok be, mert azt hiszem, hogy mindenki ismer mindenkit ebbe a körbe, nincsenek igazából új arcok, akik még talán nem voltak itt, és mindenféleképpen meg kell említeni Csúzdi Zoltán barátunkat, a polgármesteri hivatalból a humánpolitikai főosztály vezetőjét. Nagy Ferenc tanácsnak urat és feleségét nem kell bemutatni, hisz tavaly is itt voltak, és ebben a körben azt gondolom, hogy elég széles ismertségnek örvendenek. Örülünk, hogy elfogadták meghívásunkat, és együtt töltik velünk ezt a várhatóan szép estét. És bemutattam, amikor beléptek, de újból nagyon sok szeretettel köszöntöm Novoklostát, Laci barátunkat és kedves feleségét. Remélem, őnekik azért elég nagy németországi múltjuk van. Remélem, hogy innentől kezdve egy rendszeres résztvevői lesznek ennek az estének. Én mindenkinek nagyon jó étvágyat és jó szórakozást kívánok erre az estére. És megkérem Albin barátomat pár üdvözlő szóba részesítse, legyen győzteket.